Sziasztok! Szia Zsolti, köszöntelek ismét Szia. köreimben. Sziasztok. Hát most egy kis idő kimaradt az előző találkozásunk óta. Az én hibám, igazából be kell vallanom, hibám. Volt tervezve egy korábbi időpont, csak nem úgy jött össze emiatt, amiatt, úgyhogy nem tudtuk végül összehozni, de az a lényeg, hogy most itt vagyunk, úgyhogy sorra kerülhet a középkori óriás makunknak a A3-as modulja. Ugye az A1, A2 már készült, a A2-t azt itt megnézhetitek, hogyha itt a sarokba föl kattintotok. Eddig összességében teljesen elégedettek vagyunk szerintem. A kritikáinkat megfogalmaztuk. Úgy látjuk, hogy nézik is, tehát mint a Let's Do It Yourself válaszolgat, sőt, még volt, hogy a mock tervező is válaszolgatott, úgyhogy hát ha tudunk még ezen még mindig egy kicsit alakítani, javítgatni. Ahogy az A2-esnél is volt, én már itt közben válogattam, építgettem, mivel ez a része, ez szinte ugyanaz, ez az alap, mint ami eddig volt. Valamint csaltam egy picit, mert egy-két növénykét, ami ismerős, már összeraktam, például a fát, ami az A2-es modulban kis fejtörést okozott, most már egy kicsit rutinosabban ment. Mit kell tudni a modulról? Itt kicsit oldalra nyúlok, ti azt nem látjátok, de ne is lássátok, mert a dobozt azt úgy kaptam meg, mintha egy ilyen vándorcirkusszal együtt küldték volna, és legalább a fél állatsereglet átment volna rajta. Még be volt csomagolva, tehát nem a Let's Do It Yourself hibája, valószínűleg a futárok bántak elég mostohán vele. Azt akarom megnézni, hogy 1653 darabos a készlet, tehát úgy haladunk kicsit úgy felfele ilyen 100-200 darabjával. De egyébként nem tűnik úgy sokkal többnek. Igen, ezt akartam én is mondani, hogy így, hogy ki van szortírozva, és soha nem tűnik sokra. Sőt, azok a típusú elemek, amiket imádunk, ezek a belenyomkodósak, ez jóval kevesebb. Tehát múltkor az egy ilyen jó tömött zacskó volt, mondjuk azért, mert a fának akkor abból a zöldből voltak a levelei, most meg egy kicsit másfajta árnyalatú színezetet kapott. Meg nagyon sok ez tehát csalóka egy kicsit sok ez a kis kerek elem. Mindenfajta barna, vajszínű, világos, igen, úgy látom, vannak itt ilyen famintázhatók, abból is ilyen vegyesen minőségben, ez például pont, amit itt meg van csúszva, nem kicsit. Kicsit meg van csúszva, és a színét is, hogyha egymás felé rakod a kettőt, akkor látod, hogy mintha nem ugyanott készült volna, vagy nem ugyanaz a technológiával. Meg vannak a gumikacsáink, amit beszéltünk múltkor, hogy picikét kilógnak. Igen. Attól függetlenül ebből a készletből. A nem printelt galambunk, katica, stb. Tehát amiket megszoktunk, házi állat nincs benne. Ugye azt hiányoltuk. Igen. Eddig egy cicával találkoztunk, úgyhogy végül is haszonállattal. De haszonállat nincs, igen. Nekem ez a fájó, hogy nem nagyon van élet, de hát majd most meglátjuk. Csak az ilyen kis apró cseprő dolgok. Mókus, cica, stb. Egyéb volt. Úgyhogy eddig összeraktam egyébként, az a vicc, nem vicc, múltkor is azt tapasztaltam, hogy itt is vannak eléggé nagy elemek. Igen. És hogy itt ezek úgy összemennek, mint a vaj, és tartanak. Viszont remélem, hogy majd a többi nagynál is ezt tapasztaljuk, mert múltkor a homokszínűnél azért tudod? Igen, ott azért kellett. hogy voltak benne azért kellett kicsit. Verekedni, hogy jó legyen. Most megint azt nézem, hogy az olajozottságot, a fekete elemek. Most nem tudom, hogy amiatt, hogy már összeraktad, és már itt állt egy kicsit, hogy megszáradt. És nem úgy néz ki? Mert nem úgy néz ki. Nem, és már nem olyan nem, megsúgom, hogy nem úgy nézett ki. Most ez azért van, hogy állt itt már egy darabig, de ez mondjuk zacskóban volt, és hogy nem olyan friss, de nem olyan. Tehát összességében nem tűnik annyira zsírosnak, olajosnak, mint az előző kettőnél hát nekem volt. ugye annak idején, amikor most szerződtünk a Lesdíjjel, vagy szerződtem a Lesdíjjel, ott mondták, hogy 2 helyről szerezik be az alkatrészeket bizonyos százalékban. Lehet, hogy ez most pont egy másik helyről van, és akkor talán... Lehet egyébként, mert mondom, ez, majd bocsánat, esetleg te is kipróbálod, hogy ezek a nagyok is összepattanásra szerintem próbáld meg oda rakni. Tehát azért... Igen, egy az egyben, mint a Legónál. Tehát, hogy ezektől a nagyoktól eddig nem ezt szoktuk meg. Nem. A nagy elemektől. Úgyhogy... Általában deformálnak, hajlanak, vagy ami még rosszabb, hogy mondjuk bepattan 3 ponton, a 4-en meg már ütni kell. Igen. De ez nem, tehát ez mindig benne. És nem feltétlen kellett ekkora nagy elemnek, mert az ekkorákkal az ekkorákkal de ezekkel is ugyanúgy nincs probléma. Igen. Tehát hogy ezek is ennyi. Igen. Tehát gyönyörű szépen oda megy a helyére. Úgyhogy meglátjuk, hogy milyen lesz a többi. Úgyhogy úgy fogjuk csinálni, mint az előző videókban, mi most összepakoljuk, és akkor utána megnézzük külön a modult,
és utána hátraviszük a kamerát, és valahogy megpróbáljuk behozni a képbe minden 3 modul, mert igen. Én attól tartok, hogy a 4. az már nagyon ki fog lógni, tehát egyszerre a 4-et nem fogjuk tudni se lefotózni, valahogy sem meg fogjuk megmutatni. oldani, majd kicsit messziről, egy-egy fotót biztos, hogy fogunk csinálni messziről, mert az úgy néz ki igazán. Ja, és ha most esetleg egy icipici minőségváltozást jó vagy rossz irányba, az nem tudom, vagy eltérést tapasztaltok a videó felvételen, az azért van, mert ez most Zsolti telefonjával vevődik fel, ugyanis az enyémet ismét baleset érte, el vagyok átkozva a telefon terén, és még hét elején igyekszem szervizeltetni. Az még hatalmas örömet okozott tegnap. Na mindegy, úgyhogy mi belevágunk, és nem menjetek sehová, mert mindjárt láthatjátok a kész modult együtt. Hát nektek elég gyorsan, nekünk kicsit több idő alatt, de elkészült az A3-as modul. Kicsit több újdonság van már ebben is, mint az előző készleteknél. Amit legelőször le szeretnék szögezni, hogy a 3 modul közül eddig ebben volt legjobb az elemminőség. Igen, így van. Határozottan itt már azt mondom, hogy ha nem tudnám, hogy nem Lego, megkockáztatnám, hogy az. Főleg a nagy elemeknél, igen, tehát a nagyobb, laposabb 4x8-as, 4x10-es, vagy akár a még nagyobb elemeknél. Míg az előző moduloknál azok szenvedtek, az összepattanással. Főleg a középső, ugye most nekünk az a középső modul, annál volt főleg az, hogy már a 4x6-os, 4x8-as elemek is nagyon nehezen akartak összetapadni. Gondolom ott már volt egy kis elcsúszás a bütykökben, és a még nagyobbak pedig még rosszabbak voltak. Itt viszont tökéletesen. Azokkal nem volt. Itt még néha talán a kisebbekkel volt egy kis probléma. Igen. Valamint, ami nagyon-nagyon észrevető volt, hogy például a bokornál, nem is fogok hozzáérni, Isten ments. Tényleg el is veszem a kezem. Meg egyéb részeknél, amikor ezeket a háromágú elemeket kell beldugni, ott viszont maga a foglalat sok helyen laza. Igen. Nagyon könnyen átmegy, itt a bokroknál is, hogy rá kell azokra a kis virágszerű zöld elemekre pattintani, van amelyiken meg se ül, hanem leesik róla, tehát inkább most a lazasággal találkoztunk egyébként. Igen, itt pont a sarkán van egy ilyen, ahol a bokrot össze kellett rakni, itt ugye a 2 levelet összepattintod, ráteszel egy ilyen egyes kis virágot, és ezt az egészet kellene ráhúzni a vázra, hogy így mondjam, és ez innen lecsusszan, ez le tud esni bármikor. Mi van egyébként ezen a modulon? Ugyanúgy van vízünk, viszont itt a víz ez most egy ilyen szintezős rendszerrel van megoldva, tehát eddig teljesen sík volt. Igen. Itt most fentről indul és lentre megy. Szerintem tök jól van megoldva ez a lépcsőzetesség benne. Ezek a kis háromszög elemekkel, tehát jól néz ki, egy kis szikla. Megint kaptunk egy susnyás partot, az nyilván kell egyébként. Tehát ha nem lenne ott, már nekem hiányérzetem. Körülbelül egyébként az összerakása, építése az megszokott volt az előzőekhez, de már kicsit rutinosabban is álltunk itt-ott hozzá. És azt kell mondjam, hogy már elnézést, hogy belevágom. Azt kell mondjam, hogy itt a sorrend megint csak ugyanolyan rossz, mint az előző 2 esetben is volt, amikor ilyen susnyásra rá kellett pakolni. Tehát ez még nem változott, viszont az útmutatóban van némi fejlődés. Igen. Hogyha nézzük, akkor azért már vannak döntések, vannak forgatások is bizonyos helyeken. Tehát olyan, mintha az első az, hát mondjuk úgy, hogy amatőr volt, a második egy fokkal jobb volt, már az útmutatót nézve, és a harmadik az megint egy fokkal jobb volt. Talán a végére eljutunk oda, hogy profi lesz. Egyébként igen, tehát azért érezhető a minőségbeli változás. Ahogy az elemeken is, most egyébként úgy az útmutatón is. Viszont amit kicsit furcsáltunk, hogy itt hátul, meg itt egész sok üres rész van. Tehát ahhoz vagyunk hozzászokva, hogy szeretik tele töltögetni. Bár most ránézek, ott is van azért. De hogy itt ilyen nagyobb lyukak vannak, tehát hogyha egy kicsit fordítok itt nektek. Viszont itt annyi szabadság van az egészben, hogy maradt meg rengeteg elem. Tehát, hogyha tényleg valaki úgy érzi, hogy ezt megépíti, és azt mondja, hogy ő ezt jobban telerakna, akkor van telerakhatja. Van pótelem, tehát bőven van pótelem, igen. Tehát akár lehet. Itt végigfut egy kis kövezett út, olyan, mintha egy kövezett ösvény lenne, ami egyébként már ki van kezdve. Tehát az is tök jól néz ki. Van egy fánk, ami szinte ugyanúgy épül fel, mint a 2-es modul fája, csak ezen nincsenek madarak, meg más a színe. És ez jól is áll neki egyébként, hogy más a színe. Van ez a bokor, amit mondtam, hogy nem merek hozzáérni, de csak azért, mert ezek a levél részek, ezek könnyen lepelegnek róla, az se rossz. És ugye a fő eleme, ami ugye az előzőekről eddig hiányzott, ez a kis pajta istálló
szerűség lényegében, aminek az alját is szépen meg kellett építeni, mintha szalmás lenne. Istenlónak nem mondanám a méretéből adódóan, mert szerintem ebben egy ló nem fér bele, de egy malatka... Igen, bár múltkor is beszéltünk a méretarányokról, hogy kicsit furák. Igen. A méretarányok, mondjuk, hogyha a kerítéshez nézzük, akkor elég nagy. Ha mondjuk a lepkéhez nézem, akkor nem. Igen. Vagy a kacsához, vagy a kis állatkáknak, állatfiguráknak, azok nem feltétlenül passzolnak méretarányba, de egyébként jól néznek ki. Tehát akár malacon lehet, vagy birkáknak például. Tehát az alja is meg van csinálva, mintha le lenne szalmázva. Ide már jól jött volna egy ilyen figura. Igen. Egy haszonállat, amit oda bele lehetett volna rakni. Igen, mert én azt elhiszem, hogy a figurák le vannak védve, meg hát tudjuk is, hogy le vannak védve, de nem biztos, hogy az állatok is le vannak a Legónál védve. Vagy ha igen, akkor valahogy máshogy, vagy mit tudom én, hogy egy lába máshogy áll. Más márkák is megoldják és akkor már mindjárt nem ugyanúgy néz ki, és akkor van valami élet, van valami élővilág. Igen, és kompatibilis márkáknál is látjuk, igen, hogy megoldják azt, hogy kicsit más figura, stb., és hogy már is nem olyan. A növényzet az hasonló, bokrokból épül fel, ilyen olyan pillangó katica itt is van például. Szerintem nekem tetszik különösen, én még nem raktam össze, Zsolti már használta, azt mondja, ezt az építési technikát, nekem nagyon tetszik a tető. Igen. Annyi, hogy kicsit kevés az összecsatlakozási pont ebbe az épületben. Magához a talajhoz is csak 2 ponton csatlakozik, igen, meg a falak között is van olyan rész, ami egymáshoz nem csatlakozik, csak a tető. Az még egy kicsit esetleg... Gyakorlatilag 4 ponton kapcsolódik össze ez az egész épület, és annyi a szerencsénk, hogy ugye rajta van ezen a alapzaton, és akkor így ez összefogja gyakorlatilag az egészet. De hogyha például ezt a falat itt meg akarnám mozdítani, akkor simán tudnám mozgatni. Be lehetne tolni. Mert pont az egyik oldalon, lehet, hogy nem ezen, hanem a másikon, de így be lehet mozgatni. Be lehetne tolni, nem stabilan áll. Ez ugye az építési technikában van, tehát amikor azt mondjuk, hogy jó volt az építési technika, ennél mondhatjuk azt, hogy jó, csak nem hatékony. Abból a szempontból, hogy nem kötődnek össze rendesen az elemek. Okay. Tehát, hogyha valaki épít valamit, akkor általában például, hogyha itt most ezt elfordítom, és itt látjátok a hátulját, akkor látjátok, hogy egyik elem köti a másikat. Igen. Ez a ház esetében abszolút nem így van. Minden tényleg csak a lehellet tartja össze, illetve az, hogy nem jutsz hozzá. Tehát, hogy elképzelésem nincs, hogyha ezzel mondjuk valaki játszani akarna, tegyük fel. Vagy szállítani, hogy ebből itt mi maradna meg. Igen. Tehát azt beszéltük is, ezt szállítani, ezeket a növényeket, ez csak ragasztva lehetne. Igen. Mert egyébként nem bírnák ki. Hátulja, ha már el is forgattuk, az ugyanúgy néz ki, mint a többinél. Ugye ez az a dísz oldal, ami a széle lényegében. Ugye itt fog összepattanni. A 2 modul, az hol is van a lyuk neki? Itt. Tehát ugye ide fog majd mellé jönni. Ide meg majd az A4-es fog mellé jönni. Úgyhogy lényegében ennyi, de önmagában jól néz ki. Igen. Nagyon jól néz ki. A másodikban talán egy picit több apró részlet volt. Az ilyen láda, farakás, stb. Itató így elhelyezve. Itt ugye kapunk egy nagyobb épületet. Lényegében. Én ezt sem feltétlenül mondanám, hogy több részlet volt, mert azért itt látunk mondjuk egy a kis utat. Ez nem is feltétlen kőnek mondanám, mert a színe nem szürke. Igaz, van benne, vagy hanem inkább olyan, mint hogyha lóval vagy valamilyen haszonállattal végigmentünk volna a füvön, ami mondjuk fel van ázva, és akkor ugye a föld így kifordul belőle. Tehát, igaz, az is lehet. Inkább ezt mondanám. Igen, de nem azt, hogy kövezet, nem egy lekövezet. Az a lényege, hogy nem sima, hanem textúrált a felület, ezzel mindegy mutatva az, hogy itt valaki azért közlekedik. Igen, az szépen látszik itt az útvonal. Itt van egy kerítésünk, ami elméletileg, majd megnézzük, lehet, hogy azonban egy kicsit ez el van fordulva, de hogy szerintem majdnem ugyanoda fog esni. Nem, ezt ki lehet hajtani. Szerintem a 2-es modulon majd minden meglátjátok, szerintem annak a kerítésnek a folytatása lesz. Úgyhogy szerintem rakjuk is össze. Jó. Nem? A 2-est akkor először szépen átcsúsztatjuk a másik oldalra. Ezt közelebb toljuk. Hát megint azt, hogy ezek a kicsi pinek, amikkel összecsatlakozik, ezek annyira, nem, az majd ide jön. Az oda. És akkor itt még itt van ez a 4-es, amit itt most én lecsippantok. Egyszer, ez így. Hát szerintem ez így össze is megy. Igen. És akkor ezt kicsit, hogyha ide mozgatjuk felém, ez a sarok, csak a... Ez már egy jóval nagyobb adag, hogy így kezeli az ember, igen. Ez meg... Így.
És itt közben itt össze is illesztettem a és a kerítés össze is jön. És ez meg, ugye, hát valahova ide esik, de én most megengedtek, én azt most nem próbálom meg be pattintani. Igen, úgy látom, hogy megint van egy egész. Mert van egy icike-picike lyuk, de hogy az oda menne még ez az egyenlem, és ez is összefogja egy picit. Szóval így néz ki, fordítsunk szerintem rajta, egybe meg tudjuk, mert hát nem. Mert ugye pont nem azt az oldalát látjátok. Igen, ami... De majd így mindjárt megfordítjuk. Igen. Ez az, amit ugye az elején nem gondoltunk. Ezt egy kicsit még kijebb hagyjuk szerintem, mert ez át fog menni. De legalább láttátok a hátulját is egyben. Így. És akkor ezt mindjárt hátrébb hozom. Jó, csak szeret ennek a dísz résznek lejönni a... Jó. Na, így néz ki egyben A1, A2, A3 modul. És ezt hát nem is tudom rátenni, mert egyébként most ez itt egy pici kerés van közte. Na, és akkor ezt még úgy kell képzelni, hogy emellé még jönni fog még egy modul, A4, és akkor igen, erre az oldalra, és akkor így lesz majd, hát durván 1 méter széles egyébként. Úgyhogy már így is eléggé tekintélyparancsoló. Ezt akartam mondani, hogy nagyon impozáns már ezt így a 3-at együtt látni. Én nagyon kíváncsi leszek a 4. lezáró részre, hogy ott mit fogunk kapni, vagy mit fogunk kapni. Direkt nem néztem meg előre, hogy... Már ez is olyan volt egy picit neked. Igen. Itt is most ugye, hogy elég sok idő kimaradt, itt nem volt átküldve az instrukció, nem is igényeltem, és így nem is néztem meg, hogy fog kinézni, és sokkal jobb volt építeni egyébként, hogy nem tudtam, hogy miből mi lesz. A következő is így csináljuk. Nekem még mindig, ami nagyon tetszik benne, de ugye ez azért van, mert az egész a folytonosság. Most ugye a kerítés végül egybe került, hogy már itt megindult a kövezettség a 2-es modulon, és akkor itt ér véget igazából. Úgyhogy tök jó ez az egész. Úgyhogy, hát mi továbbra is. Szerintem összességében le vagyunk nyűgözve tőle. Igen, ez egy nagyon-nagyon-nagyon jó sikerült NUC, és gondolhatjátok, hogyha már ez ilyen nagy. Ez a 3 51 és vagy 52 28, modul, még egyszer mondom, 28-ból áll az alja. És ez 3 darab. Igen. Hát ez valami kegyetlen és elképzelhetetlen. Én nekem meg lassan lehet beszereznem oda azt az asztalt, amit tervezek, hogy már arra pakoláztuk át meg vissza, meg bemutatni majd, ha egybe lesz, az úgy lesz jobb. Igen. Szerintem, hogy azon már arról nem mozgatjuk el, hanem mindig ahhoz rakjuk mindig hozzá, és akkor úgy vesszük fel. Úgyhogy már tervezzük, hogy majd mikor építjük a 4, és már itt van a B1, B2-es, amik majd ide jönnek már mellé. Úgyhogy hallod ezt szépen folytonosan. Bepróbálunk egy kicsit gyorsabban. Igen, ekkora kiagyást nem szeretnénk közte adni, úgyhogy majd úgy fogjuk az időbeosztást csinálni. Írjátok már meg légy szíves kommentben, hogy nektek hogy tetszik. Külön a 3-as modul, valamint így egyben az egész, mert mi még most tényleg annyi kritikát sem tudtunk ezzel a modullal kapcsolatban megfogalmazni, mint eddig. Mint az előző 2-vel összesen. Az útmutató is jobb, elemminőség is jobb, úgyhogy már rutinosabbak is voltunk, míg itt a fa egy picit fejtörést okozott, ennek az összerakása már könnyebb volt, ezt előre össze is raktam, tehát már azért az ember tanulja, úgyhogy nagyon kíváncsiak vagyunk a folytatására. Úgyhogy remélem, hogy kicsit csak az úgyhogy, de ezt szoktam hallani, de nem baj, most ez egy szójárás. Szóval hamarosan igyekszünk jönni a 4. részével. Szerintem mi is izgatottan várjuk, és akkor már egy sor kész lesz. Még és akkor már szinte majdnem kész vagyunk. Igen. Úgyhogy mi köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Én köszönöm szépen, Zsolti. Én is köszönöm a lehetőséget. Hogy ismét jöttél. Még mindig azt mondom, hogy ez egy tök jó ötlet volt, hogy ezt így csináljuk együtt, és hogy ez így megvalósítható. És a Let's Do It Yourself is kifejezte egyébként elégedettségét, hogy nekik is tetszik nagyon ez a formátum, és kérdezték is, hogy akkor az egészet így terveznénk összerakni. Én megmondtam, hogy igen, miért, de hát most ha elkezdtük, akkor simán. Szóval a videó leírásában megtaláljátok az elérhetőségeimet, Zsoltinak az összes közösségi elérhetőségét, tehát lehet nézegetni, követni, feliratkozni, mikor mit kell. Instagram követés, hogy tudom én, Facebook,
tetszik, követés, stb. Videó máshogy nevezik. Úgyhogy iratkozzatok fel a csatornára, kommenteljetek, lájkoljátok, mert a visszajelzés az fontos mindenképpen. Én legalábbis szeretem olvasni. Úgyhogy reméljük, hogy ez a videó mind minőségileg, stb. Hogy azért nem fog nagyba kilógni a többi közül. Ugye tehát ez se egy rossz kamera, de hát ezt árultam, hogy iPhone. Én a Samsunghoz vagyok szokva, tehát nekem megvan a beállításom, úgyhogy ha esetleg tényleg egy kis eltérést tapasztaltok, akkor emiatt van, de hát ha a következő videót már a megszokott módon tudom fölvenni. Úgyhogy szerintem mi elköszönünk, ezt még akár egy kicsit nézegetjük, de mert tényleg jó ránézni, tehát nem adja át, higgyétek át, hogy nem adja át a videó, de nagyon jól néz ki így egyben. Úgyhogy majd ha kész lesz az egész, akkor majd... Az a baj, hogy én már látom magam előtt azt, ahogy tele van rakva állattal, figurákkal, katonákkal, hogy már valaki itt ül a szélén és horgászik, hogy itt már valami tutajon meghozták maga az élet. Igen, a felszerelést, vagy valami. És a mindennapok. Hihetetlenül jól néz ki. Úgyhogy jól néz ki, igen. Na jó van, akkor mi itt lezárjuk. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, és csatlakozzatok majd a következő videónál is hozzánk. Úgyhogy és kellemes nyarat, ha van lehetőség, azért pihenjetek. Sziasztok! Sziasztok!